Sziasztok! Írországban jelentkezem. Mind a mellett még tartozok egy videóval Vietnámból, ami a vietnámi közlekedésről szól, illetve arról, hogy hogyan is lehet átmenni egy úttesten. Most európaiként így viccesen hangozhat a dolog, hogy hogyan is lehet átmenni egy úttesten, hát keresek egy zebrát és átsítálok rajta. Na most ez Vietnámban vagy a dél-kelet-ázsiai országban picikét másképp van, ugyanis vagy van zebra, de azok elég távol vannak egymástól, akár több száz méterre vagy akár egy kilométerre is egymástól. Illetve hát a legegyszerűbb az, hogyha az ember talál egy olyan helyet, ahol viszonylag kevésbé olyan sűrű a forgalom, és ott nekiindul az útnak és átmi az úttesten. Mindenesetre hoztam két videó részletet, ami megmutatja egyfelől az első videó, 10 másodperc körülbelül arról szól, hogy milyen is a közlekedés, tehát egy útkeretkeződést vettem fel. A másik lépésben pedig, vagy a másik rövid videóban pedig megmutatom azt a keresztezést, ahol áthaladtam az úttesten. Na, vissza is tértem. Itt ebből szerintem ebből a rövid, két rövid videóból szerintem átjött neked, hogy nem is feltétlenül olyan könnyű átmenni akár egy úttesten, vagy hát milyen is a főleg, milyen kaotikusnak tűnhet külső szemlélőként a közlekedés. A következő videóban meg fogom azt mutatni, hogy hogyan is mentem át egy kereszteződésen az én saját nézőpontomból. Fogod látni majd, hogy te sokszor centiméterekre mennek el mellette a motorosok, vagy az autók, és ezt követően akkor össze is foglalnám azt a három fő tanulságot, ami nekem átjött ebből az egész élményből, úttest kereszteződésből és úttestre való áthaladásból. Kicsit libabőrös is lettem, ahogy újra megnéztem ezt a videót. Ez egy hihetetlen élmény, amikor az ember csak lépésre lépésre halad, és haladnak el mellette az autók, a motorosok, előről, hátulról, szóval ez egy fantasztikus élmény. Izgalmas is egyben, de valójában nem kell tőle félni, mert tényleg az ember kikerülik, hogyha az ember betart pár szabályt. És ez az három szabály gyakorlatilag a három tanulságom is. Az első az az, hogy sose fogok áttérni az úttesten, hogyha nem indulok neki. És szerintem ez egy nagyon fontos dolog, hogy a célokról beszélünk, hogyha nem tesszük meg az első lépést, nem indulunk neki a céljaink irányába, akkor sose fogjuk őket elérni. Ugye ezért is hoztam létre még régebben az első lépés programot, ami abban segített embereknek, hogy megtegyék végre azt az első lépést, amit igazán szerettek volna. És lehet, hogy újra fogom indítani ezt a programot, majd erről majd később fogok majd beszélni. A második, ami nekem nagyon fontos tanulság volt, hogy igenis figyelni kell a célunkra, amit el szeretnénk érni, és figyelni kell ugyanúgy a körzetünkre is. Tehát úgy nem tudnék csak úgy átrohanni az úttesten, mert biztos, hogy valaki elcsapna, mert nem igazán lenne egészséges. Mindamellett, hogyha tényleg az ember csak figyel arra, hogy menjen előre, folyamatosan tegye a lépéseket, akkor el fog jutni a túloldalra, meg tudja valósítani azokat a dolgokat, amiket szeretne. Én a múltban nagyon sokszor kiszálltam az egyes céljaimból, vagy visszafordultam, de most, hogyha áthaladunk egy útkereszteződést, nehezen tudunk itt már visszafordulni, itt már elni kell előre. A harmadik tanulság, ami bennem feljött ezzel kapcsolatban, hogy egyszer csak egy lépést tudunk megtenni. Tehát hiába rohantam volna át az úttesten, szerintem nem értem volna át. És tényleg sokszor az lehet bennünk, hogy fú, mennyi lépést kell tennünk ahhoz, hogy megvalósítsunk egy nagyobb célunkat, vagy hogyha csak egy házépítésre gondolunk, akkor az a már a fény, hogy hú, mennyi teendőnk van, de valójában egyszer csak egy lépést tudunk megtenni. Nekem ez volt az egyik legnagyobb tanulság, hogy lépésről kis tyúklépésekkel haladtam előre, és átértem a túloldalra. És ha visszagondolok, a legtöbb nagy célomat is így valósítottam meg, hogy egy lépést tettem meg egyszerre. Szóval röviden ennyi lett volna a kis összefoglalom még a vietnámi útkereszteződésekről, és hogyan haladjunk át gyalogosként az úttesten. Kíváncsi vagyok arra, hogy neked mi volt a tanulság ebből a videóból, vagy melyik célodhoz tudott kötni, vagy melyik élményedhez tudott kötni ezt a három tanulságot. És ha van ilyen, akkor kérlek kommentáld a videó alá. És találkozunk a következő videóban. Sziasztok!